Sziasztok, én Zsomborboy 03 vagyok, és ebben a részben most Mesteremci Sky PvP egyezni fogunk. Na hát akkor menjünk is ki kempelni valahova. És végre megsikerült úgy csinálnom, hogy lagmentes legyen a videó. Valamennyire. Ott volt egy gyerek. Volt egy gyerek, csak volt. Na akkor... Júj! Ezek meg fognak szerintem itt ölni. Igen, jól gondoltam. Nem öltök meg. Dehogy nem megölünk. Hát ezek kinyíltak. Kinyírni nem nyírtak ki. Tök leestem szépen. Háttérzajokért bocsánat. Csak anyámnak ma van a szülinapja, de jó. Ezt nem lehet ütni. Az mi volt? Az ott epik. Kitka. De jó, kakas simán. Kitkakas. Ez az békavadász, de először. Meg lesétálva. Jobb. Na itt is lenné, csak itt közben becsatlakozott Power. Sziasztok. Most nem tudom, hogy jön SK1 vagy nem jön, de az a lényeg, hogy most videózok. Megyek. Oksi. Pillantás. Háttérzajok lehet, hogy lesznek. Mi? Nézem a videóidat. Hát. Ugye milyen menők? Már készítettem egy nagyon alapintrót, de nagyon alap még. Ma ebben a videónál valószínűleg, hogy már lesz intro is. Csak úgy mondom. Legrosszabb, hogy békavadász is följött a szerver. Júj, most azt hiszi, hogy menő ez a gyerek. Támadnak az oroszok. Menjen, megvan az 500 feliratkozó. Kinek? Az mi volt? Buti Gordon megült. Végre nem laggolok. Tank, jó, tank, halott tank. Kit tank. Over. Melyik kariddal jössz fel? Sálix. Oksi. Csak mert azért, mert azon azt hiszem van a szed, de nem hiszem nem. Maximum azt hiszem videó alatt. Oké. Nem fogja, így már fogni tudják a kis karid nevét. Nem baj. Nem baj. Csá, másikat. Jó, meghaltam. Mit kéne csinálni? Ja? Utána megfogok egy nagy ugrás. Kimegyek. Elmegyek XP-hez. Jó, Leo 41 előkapta a kezébe a diakardot, mint valami raj gyerek, aki azt hiszi magáról, hogy raj. Közben nem raj. Ez érdemes volt. Mi? Mi van? Hol? Ki? Semmi. Oké. Baszki. Júj. Vegyetek XP-hez, vegyetek XP-hez. Följutottam. Amúgy csak hogy így beleszólok a videódba, már bocsi. Mindjárt megvan védnétől 3-as szedtem. Az jó. Közben meg egyek encsizni. 2, 4, 6, 7x64 XP kijött. Azaz van most 8x64-em, ha jól tudom. Kis. Igen, 8x64-em van. Megyek encsizni. Az előző videóban... Ha akarsz adni ki tankot, vagy... Hát nem, amikor elkezdtem videózni, akkor is ez lesz a videó neve, hogy Epic Jumpok.
olyanokat leesgélt, nem ez. Harcot. Kopiz. Ilyen lekopizlak. Power csatornája valószínűleg lent lesz a leírásba. Valószínűleg. Majd mi összeírunk ki, de ezt erőjük. Akkor örülök. Istenem! Lecsaptak. Kell XP, és akkor gyere enchantolgatod. Nem kérek, mert ez a tiéd. Én majd összeszedem magamnak. Én adok XP-t, nekem nem annyira kell most enchantolnom. Nem kell, köszi. Jú, jött egy gyerek, Oli föpöső. Jó? Lehet, hogy most ki fogok jönni egy ilyen csiszedbe, de hát nem annyi lesz. Azt meg ezt lelőtt, de... Tudom, azokat én is úgy... Azokat én is nagyon bírom, én is így döglöttem már meg a videóba. Láttam, elején hitsárkányba bemész, szépen lazán, de 10. másodperc, leestés. Szereplek az első videódba, az, jump királyok, leestem, köbö. De nem én estem le. Tudom. Akkor Jump király, azt kellett volna egy neve, hogy legyen, de mindegy. Tudom. Szerintem egy jó 10 perce megy a videó, úgyhogy nem még futtatom egy jó 10 percig. Azért nem 10 perc. Hamar felmegy. Tudom, a VS Video Editorra hamarabb megvágja. Csináltam egy 10 másodperces introt, azt is megvágta 5 másodperc alatt. De szerintem ez a rész ennyi is lett volna, én Zsomborboly voltam, és itt tartottam Power, sziasztok! Sziasztok!